Civil Szövetségi Kapitány országában azt gondolom, hogy ez egy alapvetés. Na most az összeszerelés, mint ilyen, az már egy teljesen más tészta, oda sokkal nehezebb szakértőket találni, nekünk ez sikerült. Így köszönhetem kedves vendégeinket, hogy mindannyian vezető hazai elektronikai összeszerelő vállalkozásokat képviselnek, és akkor úgy szólítanám őket, ahogy én felírtam magamnak, Megyesi József az Elektronik Kft. Tulajdonos vezetője, Mihész Árpád, a Szilvéria Kft. Supply Chain Managere, Úrich Gyula, a Z Elektronika Kft. Fejlesztési vezetője, és Melhard Miklós, a Dynamic Turbo Kft. Tulajdonosa és ügyvezetője. Na most ugye, amikor elhangzik az összeszerelés szó, hát lássuk, hogy nem feltétlenül volna neki egy ilyen pozitív kicsengése. Inkább ugye úgy szoktak hivatkozni Magyarországon, hogy csak egy összeszerelő üzem, hogy nyilvánvalóan nem fedi a valóságot. Egyben azt feltételező, hogy alacsony a hozzáadott érték, és innentől kezdve, hogy ennek megfelelően nem kívül hasznos tevékenység. Azért vagyunk itt, hogy pont erről a hozzáadott értékről beszélgessünk, és így bemelegítésképpen kicsit nézzük meg, hogy hogy alakult az elmúlt időszak, ti a vállalataitoknál, hogy láttátok ezt az elmúlt időszakot, ugye gazdasági lassulás, magas kamatok, hitelezési piacnak gyakorlatilag a leállás, a turbulens forintpiac, meg annyi minden. Hogy látjátok a piaci helyzetet? Milyen volt az utolsó időszak, amit sikerült túlélni? És nem ilyen feleltetés jelleggel megyünk, tehát bárki magához adhatja a mikrofont, aki előbb odaér. Sok helyet fogunk ülni. Még egyszer szervusztok, Megyesi József. Szóval én azt gondolom, hogy mi azok szerencsések közé tartozunk talán, akiket nem pépázott meg annyira az elmúlt idők válságából, egy csomó tényező, de azért vagyunk, hogy ezekre úrrá legyünk. És igen, egy kicsit, amit mondom is, egy kis lesajnált jelzővel az összeszerelés témakörében. És ez nem annyira igaz az elektronikára. Én azt tapasztalom, hogy mindaddig, amíg 20-30 évvel ezelőtt mindent meg lehetett csinálni egy fákával a konyhaasztal sarkán, manapság az összeszerelés egészen más, kimondottan magas felszereltség és képzettségigényű téma. Tehát ugye mi nem robotoknak szoktuk nevezni az eszközeinket, de lényegében ezek robotok, és ezeknek a kezelése, kimondottan drága technológiák üzemeltetése számít összeszerelésnek, mert hogy körülbelül a beültetett alkatrészek nálunk legalább a 95%-a gépen ültetett körülbelül az adásságban. Tehát én azt gondolom, hogy ennek igen erős rangja kezd lenni, és ráadásul egészen a mintagyártás szintjéig muszáj már komoly cégekkel csináltatni a dolgot, mert 10 szériában elemi darabszámban sem lehet előállítani már lassan valamit mintaszinten se komoly felszereltség. Üdvözlök mindenkit, Méhész Árpád vagyok, és egy kicsit rácsatlakoznék Józsefre. Én is azt gondolom, hogy talán a magyar EMS piacot, a hazai elektronikai gyártókat nem viselt meg annyira az elmúlt időszak, mert egy nagyon dinamikus közeg nőtt ki az elmúlt 10-20 évben a magyar piacon. És azt gondolom, hogy az elmúlt időszak nehézségei számunkra egy kicsit lehetőséget is jelentettek, mivel nagyon sok elektronikai szereplő, végtermékgyártó meglátta azt, hogy nekik elsősorban a fejlesztésre, az új piacok szerzésére kell fókuszálni, mivel mögöttük áll egy olyan szolgáltató szektor, egy olyan elektronikai gyártói közösség, akik ebben tudják őket támogatni. Azt gondolom, hogy azáltal, hogy ilyen versenyző vállalatok vannak ezen a piacon, lehetőséget biztosítottunk ezeknek a cégeknek arra, hogy ők arra fókuszáljanak, amiben ők a legjobbak. És ezt az összeszerelést, hogyha most így hívjuk, gyakorlatilag ezek a cégek magukra vállalták, és azt gondolom, hogy egyre inkább komplex szolgáltatásokkal tudják támogatni ezeket a szereplőket. Köszönöm szépen. Melhard Miklós, Dynamic Turbo Kft.
A kérdésre a válasz, hogy tulajdonképpen semmi különbséget nem látok a korábbi időkhöz képest, amikor dübörgött minden, hiszen az első számú vezetőnek mindig a problémáknak a megoldása a feladat. Most az egyik vagy a másik probléma, az probléma, tehát akkor is megvoltak a problémák, akkor sem unatkoztunk, most sem unatkozunk, most is működünk, túléljük, és jól fogunk kijönni belőle. Tehát ezek a gazdasági visszaesések, nem akarom a válság szót használni, ezek végül is egy jó, rengeteg dolgot lehet tanulni, rengeteg dolgot lehet előkészíteni. Az optimalizálásnak az időszaka, ami iszonyatosan fontos, és végül is a tanulás is. Hát akkor, amikor minden klasszul működik, oda se kell figyeljünk, és már benne vagyunk a másik projektben. Nem tanulunk annyit, mint akkor, amikor a problémákat ilyen-olyan sokszintű mindenfélét meg kell oldani, és ez tényleg én biztos vagyok, hogy mindenkit csak előre visz. Nem kellemes, nem jó érzés, lehet, hogy nem is talán úgy alszunk, bár én nem hiszem. Úgyhogy az optimizmus pedig nem arról szól, hogy optimisták vagyunk, hanem dolgozunk, és annak megvan az eredménye. Így vagyunk optimisták, nem kell félni a problémáktól. Nagyon örülök, hogy a lehetőség oldaláról fogod meg ezeket a dolgokat. Kérdés, hogy Gyula, hogy látja mindezt? Én is üdvözlök mindenkit, úgy vagyok az életünkön felhasznált terjesztési vezetője. A kérdésre próbálnék egy kicsit reflektálni, akkor azt gondolom, hogy az idei év az főleg az elejét kicsit azért problémásságot. Nyilvánvalóan a válságokat, meg a nehéz helyzeteket azért átvészelhetjük az elmúlt időszakban, azért az látszik, hogy azért egy kis lassulásnak is van. Az év végén egészen jól köszöntek a dolgok, de az év eleje az nem szokott sosem annyira jól indulni, de azért látványosan azért látszik egyfajta visszaesés. Most mi annyira nem focizunk ilyen egyszerűen fogalmazva az autóiparban, de az autóiparban azért erősen nőnek azok a visszajelzések, hogy ott azért megállnak a dolgok. Mi ezt nem érezzük, de más iparágok keresztül azért látszik egyfajta csökkentés. Meg a finanszírozásra, hogyha reflektálunk egy kicsit, tehát mi örülünk annak, hogyha az államok kicsit szeretnek látni ilyen támogató hitelek formájában adott esetben kicsit megtámogat minket, és ebben egyfajta előremozdulás segít számunkra, tehát azért itt jelentős mennyiségű anyagot kell nekünk raktárkészleten tartani, azért ez nem kevés pénz, de elvárást igényel, és sok esetben ezt a jellegű terhet nem mindig látjuk, hogy a vevők hisznek, hogy nem tudnak támogatni, tehát azért ez nem egy egyszerű iparág, még akkor is, hogyha ezt pozitívan kell, azért mindig az eseményekről, és azt kell mondani, hogy minden nagyon jó, de azért lehet egy kicsit jobb. Legyen így. Most akkor kezdjük egy kicsit mélyebbre ásni. Volt egy kis általános eltekintés. Itt a hozzáadott érték, mint ilyen, mostanában visszakönyvük a járműparról, ugye az akkugyártás kapcsán szokott ez így elhangzani, hogy 18% ez a hozzáadott érték, ugye a Nemzeti Bank tanulmány szerint. Most, hogy ez sok vagy kevés, azt mondják, hogy ez kevés. És kérdés, hogy az elektronikai gyártásban ez hogyan alakul, hogy adott esetben termékfüggő-e, és hogy egyáltalán milyen hangsúlya jelenik meg hozzáadott érték. Akkor nekem kedvenc témám a hozzáadott érték, és az összeszerelés, az meg főleg. És én egy másik statisztikán gondolkodtam el, persze nem beszéltünk össze, úgyhogy persze, hogy másra gondoltunk. Szerintem a 16-os OECD-nek a statisztikáját néztem mostanában a portfólión. Végéről a negyedikek vagyunk a hozzáadott értékben, az ilyen 56% egyébként, és megnéztem, mi nálunk, nekünk is 56% környékén van a hozzáadott érték, és én nagyon meg vagyok elégedve. Klasszul kijövünk az 56%-unkból, és hogyha én azt mondom, hogy jól élünk. És aztán megnézzük, hogy
És nézzük meg az elejét. Nézzük meg egyel előttünk ebben a statisztikában Írország volt, de csak egy hajszállal. Szerintem az egy kiváló, épp hogy Írország mögött lenni. De hogyha megnézem a legeslegutolsót, a Luxemburg 31,6% környékén, akkor arra gondoltam, hogy akkor most gyűjtsünk élelmiszercsomagokat a luxemburgi éhezőknek. De azt akarom kihozni, hogy véleményem szerint ezek a statisztikák azok nem feltétlenül azt mutatják, amit prezentálni szeretnének, hanem az mindig valahogy kell érteni. Mi nagyon büszkék vagyunk arra, hogy mit tudunk összeszerelni, és nem csak beültetni, hanem megvesszük az alkatrészt, azt a láthatatlanul pici alkatrészt, és kész terméket csomagolunk. Iszonyatos tudás van mögötte, amit nem szabad sem lebecsülni, sem nem elfelejteni, mert lassan már a kétkezi munka egyébként is művészetnek számít szinte, ha valaki olyat képes, amihez a két keze ügyessége szükséges, és azt szinte ápolni kell, mert valamikor a kézművesség az nagyon általános volt, és ez mintha hanyatlana. Tehát számomra ez egy nagyon fontos hozzáállás, illetve hát a gépek szóba kerültek, az is nagyon fontos, hiszen hogyha veszünk egy átlagos gyártósort, ami beültet 20 000 alkatrészt óránként, akkor abból lesz mondjuk 500 termék egy mini valamiből, és a legegyszerűbbet, és legalább 2 perc szükséges, hogy ezt összerakjuk. Tehát az a gép, az 16-20 embernek akkor ad munkát, hogyha a legegyszerűbb. Máskor meg 3-4 órát eltart, tehát nagyon-nagyon sok embernek adhat munkát az a gép, akkor, hogyha azok a munkaerő, az képes rá egyáltalán. Szerintem vannak területek, ahol nem áll rendelkezésre, nálunk más a helyzet, nálunk van bőségesen kézi összeszerelő, és mindenkinek azt kell csinálni, amire az a legjobb adottságok vannak, és ez, a személyek is ide tartoznak. És még egyszer, tehát nekem az a csodálatos, hogy kész terméket csomagolunk le. Én a hozzáadott érték témakörben a komplexitás szót ragadnám meg. Szóval valaha elkezdtünk úgy szerelni, hogy emberek kézi párkával forrasztottak be alkatrészt, aztán nyilván gépek kezdtek belejönni a képbe és beültetni, és ehhez csatlakozott anyagi és napbeszerzés, és egyre bemérés, egyre komplexebb készülékgyártás. Tehát valójában a hozzáadott érték növekmény azért nyilván egy cél, de a mi szakmánkban a minél komplexebb kiszolgálása a tisztelt vevőinknek az a cél, tehát kisebb öröm, ha egy résztevékenységet bíz ránk a megrendelő, és sokkal inkább az, hogyha olyan stratégiai partnereink vannak, aki gyakorlatilag már a fejlesztés korában bevon minket, és akár az árakfejlesztésben, mondjuk inkább egy gyártás technológiai fejlesztésben is partnerek vagyunk, és igényt tartanak a szakértelmünkre, és egészen a teljes folyamatot minden részemelével, beleértve a beszerzést, az eszközbiztosítás, a technológia kiválasztását esetleg tudjuk felügyelni, és így módon gyakorlatilag jó partnerei lehetünk olyan cégeknek, akinek ötlete, konstrukciója van, esetleg piaca, és minden más, ami a berendezés előállításhoz kell, be tudunk vállalni, és valójában a hozzáadott értéket egy komplex folyamatnál lehet jól értékelni, minél kisebb szegmens kell, vagy lehet ebből kiharapunk, vagy csinálunk, annál erősebb gondok merülnek fel abban, hogy milyen jövedelmezőség vagy a hozzáadott érték.
Talán annyival kiegészíteném még az elhangzottakat, hogy amellett, hogy a komplex megoldásokban gondolkozunk, szerintem az, hogy mi megoldásokat kínálunk, az igazán hozzáadott érték. Gyakorlatilag megpróbálunk egy olyan gyártási kultúrát értékesíteni, egy olyan gyártási kultúrával támogatni a vevőinket, hogy akár a kis-középszériák egyedi elképzelését is megvalósítsuk, ami néha egy kicsit improvizatív jellegű dolog. Nem feltétlenül tudunk csak nagy szériás, visszatérő gyártásokban gondolkozni. A partnereinknek mindig felmerülnek egyedi igényei, változtatásai, természetesen ők is fejlesztenek, és amiben mi segíteni tudjuk őket az, hogy mi egy olyan szervezetet próbálunk meg működtetni, ami ezekre a változásokra aktívan és hatékonyan tud reagálni. Azt gondolom, hogy a komplexitás mellett az, hogy az elejétől akár a tervezeti státusztól megpróbálunk a partnereinknek segítséget nyújtani, és akár a késztermék lecsomagolt állapotáig eljutni, emellett az, hogy egy ilyen rugalmasságot tudunk adni a vevőkiszolgálásba. Ez az a hozzáadott érték, amit mi igazán realizálni tudunk, és ez nem csak az összeszerelés, hanem a folyamatos vevői támogatás is jelenti. Egyetértek itt az előttem szólókkal, hogy komplex folyamatok azok mindenképpen fontosak. De azért azt is látni kell, hogy igen, a komplex összeszerelés, mint célterület az egy fontos dolog, de ahogy nálunk is az árak emeltek, a bérek is fejlődnek a bérek előre, tehát azért lassan az automatizálás és az, hogy megkülönböző a dolgokat, az kevés lesz. Tehát amiben mi az érdek, amit elviszünk, az az, hogy a mérnöki szolgáltatásoknak az értékesítése, és így gondolom arra, hogy akár termékfejlesztés, a termékötleteknek a megvalósítása, a kivitelezése, a telefonikai árakörök tervezése, akár beállító szoftver készítése, vagy a tesztrendszer építése a termékhez. Tehát azok a plusz szolgáltatások, amik ugye nem kifejezetten a termékről szólnak, hanem kifejezetten mérnöki szolgáltatások. Nem mint egy szolgáltató cég, hanem a saját magunkat elsőleges szolgáltatni, azáltal eladjuk ezeket a szolgáltatásokat plusz értékként a vevőinknek. De ha hozzáadott értékként egy fél szót beszélünk, tehát a kis volumenű gyártások azok nyilvánvalóan jövedelmezőség szempontjából sokkal jobb befektetésnek bizonyulnak egy EMS szempontjából, de egy sokkal nagyobb hitettséget is jelent, hiszen nem egy folyamatos munkáról beszélünk. Viszont a hasonlózati gyártások esetében viszont az a helyzet, hogy hát ott ugye nyilvánvalóan máshogy is kérdezni, tehát a tumokáról elkel. Tehát hogy kevésbé tudunk hozzáadott értékről beszélni, mert egyszerűen olyan árakat várnak el a kedves vevők, amivel versenyképesek tudunk legyen csak Magyarország területén, hanem adott esetben egész Európával, vagy rajta is egy kínai szállítóval versenyezni. Szóval mi szempontunkban mi azt látjuk, hogy ha jövőre nézünk és előre nézünk, automatizálás igen, meg iparnévtanulna igen, meg csináljuk ezeket a dolgokat, de ez kevés lesz. A tényleg fejlődésével az automatizálás mindenkinek tudja lenni, mindenki tud automatizált berendezéseket üzemeltetni. Tehát ezek a plusz tevékenységek kellenek hozzá, amiről a területen szóló kollégák is beszéltek, hogy ezek azok, amik kerülhet a mérnöki szolgáltatásokkal lehet igazából valami értéket területen is valószínűleg ebben az irányba kell gondolkodni a jövőkben. Igen, tehát mint egy ilyen upselling gyakorlatilag. Az amerikai szenzációsan csinálják, hogy te könyörögsz, hogy vedd meg, nem? És ezt a mérnöki szolgáltatásokkal gyönyörűen is lehet játszani, és nagyon örülök, hogy itt az emberi tényező felmerült, hogy Miklós említette, hogy mennyire fontosabb továbbra is az emberi kéznek az ügyességének, az emberi erőforrásnak használat, illetve a kis és középszéria igények kielégítésre, arra még visszatérünk, a technológia a szempontjából, most beszéljünk kicsit a hatékonyság növelésről, mert ugye ez egy kulcs kérdés. Múltkori portfólió konferenciánra hangzott el egy-két, hát nem túl szinte idő alatt, hogy kb. 15 évvel ezelőtt mondjuk kétszer annyival nőtt a hatékonyság, mint most, évente, de igazából ez is nagyon lassú volt. Úgyhogy ez a kérdés, hogy tudjuk megfordítani ezt a trendet, és a Tech konferencián egy másik előadás, ahol pedig arról beszélt egy nagyszerű szakértő, hogy Ausztriában kb. Talán 75%-kal hatékonyabb az egy órára eső internetet érték, úgyhogy van mind dolgozni, és erről szeretném hogy egy kicsit beszélni, hogy melyik azok a nyilvános a digitalizációs lépések,
amelyeket ti alkalmazhatók a mindennapokban, akár beszéljünk a predictive maintenance-ről, vagy tényleg az IoT eszközökről, edge computing, gépilátás, bármi, ami a mindennapokban tudja ezt segíteni, és amit mások is érdemes lenne, hogy használnak. Gyorsabb voltál. Próbálom akkor én kezdeni most a sort. Azt gondolom, hogy nagyon-nagyon sok irányból meg lehet fogni a hatékonyságot. Szerintem, aki versenyszférában dolgozik, az mindenki az zászlajára tűzi, hogy hatékonyabban kell gyártani, hatékonyabban kell dolgozni, mert gyakorlatilag azzal tudunk versenyképesebb árak kell előjönni. Ugye itt lehetne hangzatos szavakkal dobálózni, mint a lean, a folyamatszemlélet, stb. De persze ezek olyan dolgok, amit mindenki próbál azért a napi rutinjába beépíteni. Mi a Silverio oldalán két irányból, sőt nagyon sok irányból, de talán kettő releváns irányból próbáltuk meg megfogni a gyártási hatékonyságot. Az egyik, hogy fejlesztettünk egy saját termeléstámogató szoftvert, ami teljes mértékben átöleli a gyártási folyamatunkat a termeléstervezéstől kezdve a quality ellenőrzésükön át az összes gyártási folyamatig. Így gyakorlatilag egy online nyomonkövetést látunk, akár a termékazonosításra vonatkozólag, akár pedig a gyártások teljesülésére vonatkozólag. Ez hatalmas segítség nekünk arra, hogy ha bármilyen gyártási folyamat nem megfelelően teljesül, akkor azonnal van lehetőségünk arra, hogy beavatkozzunk, és sokkal jobban tudjuk monitorozni a folyamatos teljesülésünket. Azt gondolom, hogy ez a digitalizált irány, ez mindenféleképpen segítséget ad majd a továbblépésre, ezért a jövőben tovább szeretnénk fejleszteni ezt a szoftvert és minden részfolyamatra kiterjeszteni. Emellett természetesen próbálunk fókusz helyezni arra, hogy a gyártás optimalizálásunk is folyamatosan támogatást kapjon. Bővítettük mi is a műszaki csapatunkat, mérnökségünket. Gyakorlatilag nekünk az a feladatunk, hogy azokat a gyártási optimalizálásokat, amiket átveszünk a partnerünktől, amiben azt mondjuk, hogy mi vagyunk a jobbak, azokban tényleg egy olyan színvonalat tudjuk prezentálni irányokkal, hogy ha eljönnek hozzánk egy auditra, megnézik azt, hogy mi hogyan gyártunk, akkor ott nincsenek veszteségidők. Gyakorlatilag azt látják, hogy az, ahogy mi meg tudjuk valósítani az ő terméküknek az összeszerelését, az egy olyan szintet képvisel, amire esetlegesen ők házon belül nem képesek. Köszönöm. Én két oldalról fognám meg ezt a hatékonyságot, ezt lehet pénzben mérni. Ez viszont rettentően ágazatfüggő. Tehát nyilván egy gyémántkereskedőnek a hatékonysága, és a pénzben hozzáadott értéke, a méretéhez és tevékenységhez képest egészen más, mint mondjuk egy olyan ágazatban, amiben mi képtelenek vagyunk valamilyen mértékben elviselni az alacsony munkabérű, nagyon nagy létszámú távol-keleti gyártókkal való versenyszituációt. És ugye ebben nálunk is lehet mérni a hatékonyságot objektumban, tehát mondjuk beültetett alkatrészben, vagy egy főre beültetett alkatrész, vagy összeszerelési tevékenységek milyen hatékonyak, milyen gazdaságosak, meg lehet pénzben mérni. Azt kell mondjam, hogy a mi ágazatunk sajnos pénzben mérve egy kicsit sújtott, mert mindenki, való igaz, hogy mindenki meg tudja venni nagyjából ugyanazokat a gépeket, ami a hatékonyság egyik részét okozza, és egy olcsó munkaerővel rendelkező távol-keleti szektorral kell versenyezzünk, és ekközben egy európai szintű előírásokkal és követelményekkel és környezetvédelmi és egyéb szabályok közepette. Tehát igazándiból nem panaszkodni szeretné, de nem egyszerű ez a szituáció, mert ez a csinálni és szűznek maradni állapot néha előáll, hogy legyünk hatékonyak, de még közben olcsók is és egyebek. Én azt gondolom, hogy a minőség oldaláról és a minél magasabb szintű szolgáltatás oldaláról lehet a gazdasági hatékonyságot növelni egyértelműen, mert abban még itt szorgalmas kollégát leültetünk, és azt mondja, hogy ettől nem leszünk hatékonyabbak, és tehát nem ez a jövőjük. Gyorsan megszerzem a mikrofont, nehogy lemaradjak megint.
Tehát az elektronikai gyártás alapvetően szériagyártásról szól. Nagyon fontos az elején először egy intenzív befektetés, ahol jól megalapozzuk annak a terméknek a sorsát. Ott valóban nagyon sokat kell dolgoznunk, szépen elő kell készítenünk, de hogyha azt veszük, hogy azok a módszerek, amivel egy projektet előkészítünk, az már többszörösen próbált. Ugyanazt végezzük a következőnél, amit már előzőleg elvégeztünk, illetve már az szériába történik a következő projektnek is a előkészítése. Utána már semmi más dolgunk nincs, amikor évről évre voltak termékeink, amik 15 éven keresztül mentek, és mindig csak évről évre egy picit kellett hozzátennünk azért, hogy versenyképesek maradjunk, és 10 éven keresztül ugyanazért az árért elő tudtuk állítani, mert tudtuk kompenzálni, optimalizálásokkal mindig egy picivel jobbá tenni a szériagyártást. Tehát ugye akkor, amikor először kerül gyártásra, akkor egy évben gondolkodunk, akkor már sok minden következő nagy szériához már alkalmazható. És igen, én nem nyilvánvaló, hogy vannak távol-keleti versenytársak. Én összességében nem tartom olyan kritikusnak, mert a távolság miatt, a nehéz kommunikáció miatt ők azért hátrányban vannak. Tehát nekik ugyanolyan nehéz a mi rugalmasságunkkal versenyképesnek lenni, mint nekünk az ő áraikkal. Sokkal jobbak vagyunk, mert nekünk jobbak, mert hazai vizet evezünk, és sokkal jobban megértjük azt a problémát, és meg tudjuk oldani, amire valóban szükség van. A hatékonyság témakörében, hogyha a mi vállalatokat nézzük, akkor talán a folyamatos optimalizálás az, ami egy ilyen témakör. Ugye, ha megnézzük azt, hogy milyen termékeket hogy gyártunk, ugye ez klasszikusan ez a low volume, high mix. Tehát ugye ez azt jelenti, hogy keveset gyártunk, de nagyon sok fajtát. És ez ugye oda csúcsosodik ki, hogy mondjuk a 500 féle vagy 600 féle termék, amit legyártunk egy évben, és ennek a kezelése nem egy egyszerű folyamat. Tehát itt ahol hatékonyságban lehet igazán sokat hozni, az talán az egyik oldala a folyamat optimalizálás, tehát a részfolyamatok optimalizálás, a másik az átállási időknek az optimalizálása. Tehát minél gyorsabban, minél hatékonyabban kell tudni átállni, hiszen lehet, hogy 5 darabot, lehet, hogy 2-t, lehet, hogy 100-at, de legközelebb meg 10 000 kell gyártani. Ezt kell tudni nagyon jó optimálni, ez az egyik fele, a másik fele, ami szintén talán versenyelőt tud biztosítani, hogyha valaki ezzel foglalkozik, az a ERP vagy a mesh rendszernek a megfelelő működtetése. Tehát amit mi most csináltunk, az gyakorlatilag egy SAP Business bevezetés kombinálva a mi saját fejlesztésű gyártásleges rendszerünkben, és akkor nyilván azt várjuk, hogy az anyagmenedzsment oldalról jelentős megtakarításokat tudunk végezni. Tehát ez egy több rétű dolog, azt gondolom a hatékonyság, de az biztos, hogy a gyártási oldalon, hogy folyamatosan szükségszerű, de talán, hogyha a versenyképesség oldalát nézzük, akkor az anyagmenedzsment, hogy milyen tipikus fog ennek az egészítőségnek. Nagyon érdekes, amit mondasz. Itt a voltál, most nem akarsz. Már voltál, már elvezettem a fonalat. Menjünk most kicsit tovább a technológiai vonalon. Ugye most a digitalizációról beszélünk. Fogjuk meg most az egészet a technológiai oldalról. Próbáltam kicsit utána nézni, mert én ugye egyáltalán nem vagyok ennek a szakértője, hogy mik a trendek, és akkor láttam, hogy gyakorlatilag ilyeneket sorolnak ezek a tanulmányok, hogy milyen lebomló alapanyagok, advanced materials, tehát ilyen, bocsánat, úgy kell, továbbfejlesztett szilikon és társai, nagyon mezgélik a szemét. És hát ugye ide tartoznak azért az additív technológiák is, és ugye ennek kapcsán jutott eszembe, hogy nyilván a kis és középszéka gyártási igényeket akár ezzel is ki lehet elégíteni, de ezt inkább rákasízom, hogy
hogy beavassatok minket ezek a rejtelmekbe, hogy melyek azok a technológiák, igazi trendek, amelyek szóba kerülhetnek, és hogy mi az, amit ebből ténylegesen lehet használni. Vagy ezek csak tanulmányok? Tudomásul kell venni, hogy az elektronika nem egy lebomló, nem egy környezetbarát dolog, és történtek lépések arra, hogy mondjuk ólommentes technológiát alkalmazunk, ez is már nagyjából 18-20 éves esemény, ami egy elég vitatható boldogságot hoz, mert sokkal több energiával, magasabb igénybevételnek veszünk ki alkatrészeket, holott 1000 g ómpaszával forrasztunk be egy ólommentesen egy alkatrészlábat, és az sose lesz olyan jó, mint az olmossal. Komolyabb ágazatok, mint kutatás, meg bizonyos orvosi elektronikai, meg energetikai ágazatok nem is használják. Szóval, tehát vannak ilyen kísérletek. Valójában az általunk felhasznált anyagok próbálnak az örökké valóságnak tenyészni. Ezzel együtt tehát sokkal nagyobb az eszmei javulás, mint a fizikai javulásuk a dolgoknak, de hála jó Istennek mind az eszmei, mind a fizikai javulás miatt van egy cserélődés a termékeknek, amit a reményeink okán holnapra is azt mondták, hogy mit csináljunk. Én azt gondolom, hogy módszereinkben a fővonalakat, az automatizálás fővonalait, a főeszközeink nagyon hasonlóak, itt például mi is abban kezdünk különbözni egy picit, hogy milyen mértékű kapcsolt szolgáltatások és eszközöknek, ami nem az elektronikai gyártás közvetlen és legfontosabb gerincrészét tartalmazzák, hanem az automatizált bemérés, a lakkozás konformációt, a különböző olyan kapcsolódó eljárások, amik visszajutunk egy komplexet, tehát a szélesebb körben kiszolgált partnerek és igények témaköréhez, mert gyakorlatilag nagyjából pont ugyanolyan gépekkel, ugyanazon anyagokkal csináljuk a termelés fővolumenét, megdöbbentően hasonló valószínűleg kihozatallal, mert pontosan tudjuk, hogy különben én elhalnánk. Talán itt a zöld tudatosság, mint témakör jön be itt a kérdés kapcsán. Nyilvánvalóan vannak ügyfelek, akik nagyon szeretik azt, hogyha zöldek vagyunk. Ez ugye abban kell megnyilvánuljon a legelső szinten, hogy szelektíven gyűjtünk hulladékot, tehát a hulladékgyűjtés szinte meg kell, hogy valósuljon. Nálunk az ügyvezetőnek ez egy ilyen kötelező elem, illetve önnek ez mondjuk kopja is, hogy mindenképpen szeretne, hogy szelektíven legyen minden gyűjtve, tehát nagyon sokfajta szelektív hulladékot tárolót használunk, és megpróbáljuk szétválogatni, hogy a legkisebb lábnyomot hagyjuk itt a termelésünk, vagy a gyártásunk során, de nyilvánvaló, hogy ezelőtt elmondtuk, tehát azért az a gyártás azért nem zöld művelet teljesen, de nyilván, ahogy lehet, azt megpróbáljuk a témában. Az előttem lévő közt tudok csatlakozni, hogy alapvetően nincsenek szakadékok a technológiáink között. Finom hangolásbeli eltérések vannak, néhány technológiai árnyalat választ el minket egymásról. Valaki kicsit kisebb szériákra, valaki kicsit nagyobb szériákra próbálja optimalizálni a technológiáját. Van, aki 2 soron gyárt, valaki 3 soron gyárt, van, aki gyakrabban használja a rögvénygépét, van, aki ritkábban. De alapvetően ebben a szektorban technológiai különbségekről azért itt Magyarországon nehéz beszélni. Itt Gyula már említett, hogy egy kicsit a föltudatosság került talán előtérbe, és én is azt gondolom, hogy a technológiának az innovatív részét lehet esetleg felhozni, hogy elgondolkozunk azon, hogy hogyan tudunk esetleg egy papírmentesebb gyártási kultúrát létrehozni, vagy hogyan tudunk egy kicsit kisebb lábnyomot hagyni a Földön. És tényleg amennyire lehet gondolkozni azon, hogy hogyan tudunk fenntarthatóban működni, legyen szó akár környezet vagy társadalmi felelősségvállalásról, de azt gondolom, hogy ez nem feltétlenül a technológiát jelenti, vagy technológiai változtatást jelenti, hanem alapvetően az, hogy mi, mint gyártószervezetek, hogyan gondolkozunk, milyen felfogásban próbáljuk megélni mindennapjainkat. Ebben az additív technológia segített, nem?
Igen, de azért ez eléggé komplex kérdés ilyen szempontból. Hát igen, a zöldre festés az manapság nagy divat. Minden zöldre festünk. És én abban a szerencsében részesültem, hogy életpályám során, ugye már látszik rajtam, hogy van egy kis háttér, számos tapasztalatot szereztem itthon és külföldön. Én nekem egy picikét a környezettudatosság az ráadásul a gyerekkori szenvedélyek közé tartozik, tehát lehet, hogy egy picikét másképp látom ezeket a dolgokat. És ennek ellenére én ledöbbentem, mindig úgy tudtam magamról, hogy környezettudatos vagyok, hogy milyen jó az elektronika, mert mennyire tiszta és mennyire energiahatékony is, egészen addig, amíg nem emelték 7-szeresére nálunk az áramot, tehát 700%-kal drágább lett az áram, és akkor az fájt. És akkor megtaláltuk azokat a módszereket, amivel drasztikusan tudtuk csökkenteni az energiafelhasználást. Lehet, hogy picinek tűnik, de nekem egyébként is az a tapasztalatom, ne gondolkodjunk nagy dolgokba, pici, de minden nap egy picit tegyünk hozzá, és ne felejtsük el, hogy holnap is akarunk egy picit azért tenni, és nem régen volt egy hasonló beszélgetés, amiből nagy mellénnyel ugye szoktunk szólamokat, hogy a politikának ezt meg ezt kell tenni. Nem politikának, nekünk. Mindenkinek szüksége van arra, hogy zöld maradjon, ami zöld, nem ami barna, meg ami piros, hanem a zöld, az maradjon zöld, és ahhoz minden nap egy picit, és mindenkinek. És tényleg apróság. Lehet, hogy 20 évvel ezelőtt elég volt a joghurtos poharat elmosni és szelektíven gyűjteni, ma már az kevés, de a gépeket, hogyha egy nappal kevesebbet kapcsoljuk be, vagy nem kapcsoljuk be 3 órával előtte, hogy garantáltan meleg legyen, és akkor 2 órát spóroltunk a 40 kW-nak a felhasználásából, azért az nagyon sok összességében. Abszolút, de nemrég olvastam egy német cikket, hogy a Németországban mindenki kikapcsolja a standby üzemmódot. Háztartásban gyakorlatilag egy teljes atomerőművet lehetne jutatni. Mondjuk ők amúgy is kiszállnak, szóval majd nem mindegy, de egyáltalán nem mindegy, hogy azt együtt tudok érteni. Nagyon jó, közben megy az időnk, és igazából még egy nagyon fontos dolgot beszéljünk, hát erről már nyilván esett szó, de még itt egy picit azt gondolom, hogy ezt még jobban részleteznünk kell, hogy ugye a nagyobb árnyéke van, hogy lehet túlélni, mert egy csomó minden már mondtatok itt, hogy nyilván remek szolgáltatásokat nyújtasz, részfolyamat optimalizációt hajtasz végre, ugye Miklós említetted, hogy nekünk azért abban a szempontból jobb, hogy rugalmasabban tudunk reagálni, stb. Igen ám, de ugye mi a helyzet a kapacitás plafonnal, ugye mégiscsak, hogyha tényleg a nagy ázsiai erőközpontokra gondolunk, tehát ott velük hogy lehet versenyezni, meg egyáltalán. Tehát mi a túlélés receptje, és hogy mennyire látok ilyet egyáltalán. Nem végig kérdezni. Egyrészt tudnunk kell valahogy, szóval tudjuk, hogy Magyarország hány százaléka az Uniónak, körülbelül egy, ugye ipari termelésben, tehát elég könnyen meg lehet jegyezni ezt a számot. És hogyha valaki visszatekint mondjuk általában a magyarországi ipartermelésre mondjuk 40-50 évre, akkor konkrétan elektronikával, töredékkönnyen foglalkozik, egész pontosan magyar töredék elektronikával, ha már ezt meg kéne különböztetnünk, mert ugye ezt képviseljük. És éppen számolgattuk itt, hogy összesen ebben akit most 4-en képviseljük ezt a szegmest,
de nagyságrendileg mondjuk 1000 embernek a Videoton kivételével ezt hozzá kell tenni. Tehát a természetesen is szinte semmiből alakuló vállalkozások vonatkozásában kb. 1000 embernek adunk munkát, jó, hogy hatékonysággal dolgozunk, szoftverekkel, automata gépekkel, stb. De ugyanaz az iparág 30-40 évvel ezelőtt 100 000-es nagyságrendű embert foglalkoztatott, vállalatonként 2-3 ezeket, a kisebbek, a nagyobbak meg 10 000-es nagyságrendűek voltak. Tehát eleve tisztában kell lennünk azzal, hogy kik vagyunk, nem teljesen értelmetlen összemérni egy Bosch-sal, egy Flextronics-szal, egy Tevillel, egy akárkivel magunkat. Ehhez kell megtalálnunk a piaci szegmest és a módszereinket. A rossz hír ebben az, hogy ugyanolyan minőségi, vagy talán magasabb minőségi színvonalat kell elérnünk, mert egy olyan szegmensbe kell dolgozzunk, ami kimondottan igényes területekre termel, tehát nem lehet, valahogy nem bírunk betörni a kínai gyerekjáték piacra, egyikünk se valószínűleg. Tehát ebből következően orvosi, ipari, nagy megbízhatóságú rendszerekhez kell dolgozunk, amihez oldhatatlan, hogy modern technológiákat alkalmazunk, azt nem lehet a konyhaasztal sarkán összehedrákolni. Tehát nyilvánvalóan én azt gondolom, hogy nem szabad hasonlítani magunkat kapacitás vagy teljesítmény értelemben a butikhoz. Nekünk egy dinamikus pályára kell állnunk, és tudomásul kell vennünk sajnálatos módon, hogy a magyar elektronikai ipar 30 éve lebomlott, és mi részesei vagyunk az újjáépítésnek. Ez még egy gondolatot tennék hozzá, hogy mi képviseljük az összeszerelési részét, és egy kicsit időnként ilyen vegyes érzelmekkel nézegetem azokat a fejlesztő cégeket, akik egyben komplex, már 10 fővel is komplex gyártményt akarnak működni, és akkor ők majd meg is valósítják. Ez önmaga gátjává válik egy ilyen folyamat. Tehát én azt gondolnám, hogy ebben a méretosztályban, ebben az ország méretosztályban és ebben a jellemzően piaci réseket kielégítő piaci szegmensben, amiben mi jelen vagyunk, tovább kellene specializálódnunk abban az értelemben, hogy valaki fejlesszen és kereskedjen meg azért, és a megvalósítási részét próbálja ránk bízni pusztán csak a saját érdekében is, mert valószínűleg meg ahhoz miértünk jobb van. Köszönöm. Megszerezted? Szerintem nem érdemes mérni magunkat ezeknek a nagyjátékhoz. Tehát azt tudomásul kell venni, hogy ami nekik nem pálya, tehát ezek a kis darabszámok és az olyan méretbeli mennyiségek, amiknek úgymond nem rentábilis, mert ők nem tudnak mondjuk 1 millió eurós forgalommal gondolkodni, ott kell futni a mi pályákat. Tehát ami nekik nem kell, azt le kell hajolni, és össze kell szedni. Tehát az egészen egyszerű, és ezt kell csinálni, és ezt italtóan kell csinálni. És amit mi nézzünk úgy általában, és amikor kiállításra megyünk, tehát olyan cégeket kell megcélozni, amik mondjuk egyszer nagyobb, mint mi, és akkor mondjuk a tipikus méretben akarnám definiálni, akkor mondjuk egy német Mittelstand, tehát a középosztálybeli német vállalkozás, az a Mittelstand. Mert ők mondjuk 10-szer nagyobbak, mondjuk átbevitelve a forgalomban, azoknál biztosan tudunk labdálni és tudunk olyat mutatni, ami esetleg hatékonyságban, vagy akár árban jól lehet. De a multik, tehát én nem érzem, hogy az átlékonyság, mert nem egy ligában focizunk, tehát ez egy teljesen másik világ, amiben mi vagyunk, hanem is beszélni a multilaterális világban. Egy dolog a gyártás, a másik dolog pedig az alkatrészkereskedelem, ami szintén egy nagyon fontos billentyűvel ezeknek a gyártóknak, a Flextronics és a Valiokat nézzük meg, hiszen ők tudnak nagy mennyiséget vásárolni, nagyon olcsón, és utána nagyon eladni a gyártástól. Ugye az összeszerelés, mint hozzáadott érték az egész beszélgetés címe, és én is azt gondolom, hogy meg kell találni a saját helyünket. Mindenki versenyző vállalatként, ugye az a célunk, hogy minél nagyobb profitot tudjunk realizálni,
láthatjuk azt, hogy nem fog tudni a kínai nagy szériás gyártásokkal versenyezni. Nekünk meg kell találni azokat a szegmenseket, azokat a piaci partnereket, akik esetlegesen kisebb szériákban gondolkoznak, de esetlegesen nagyobb komplexitású terméket igényelnek, és nekünk ezekre kell megfelelő választ adnunk úgy, hogy kiemelkedő minőséget biztosítunk. Nem fogjuk tudni azt az árszintet prezentálni magyar KKV-ként, amit egy távol-keleti szereplő esetlegesen tud, még a logisztikai költségekkel együtt is. Ezért nekünk az a célunk, vagy azt mondom, az lehet a célunk, hogy az előttem szólók is említették, megtaláljuk azokat a partnereket, akik a rugalmasságot igénylik, akik a 100%-os közelítő minőséget igénylik, és akik ezért hajlandók egy valamekkora mértékben magasabb árést fizetni. Azért már számunkra fontos az, hogy egy olyan rugalmas, komplex és minőséget megbízható kiszolgálást kapjanak, amit esetlegesen egy low-cost gyártásnál nem tudnak biztosítani a távol-keleti partnerek. Jó, hát a kapacitás volt ugye a kérdés, meg utalnék arra a korábbi kijelentésemre, hogy az első számú vezetőnek a feladata a problémáknak a megoldása. Meg kell, hogy mondjam neki, mit nincs problémám. Nekünk van kapacitásunk, úgyhogy, de egyébként ez azért, hogyha visszatekintünk, ez valamikor az úgy történt, hogy akkor, amikor én eldöntöttem, hogy vállalkozni fogok, az első kérdés az volt, hogy hol. Nem az, hogy én itt lakom és itt, hanem hol, mit akarok elérni, és ezért tudatosan lett megválasztva a helyszín. Picit egy 30 kilométerrel arrébb csúszom, de a vége az, hogy ez egy nagyon jó döntés volt. Annak a területnek az előnye a szabad kapacitásnak a alkalmazódás, tehát arra lehet építeni, ez az egyik erősségünk, aztán vannak egyéb problémák, de az meg már az én feladatom. Szuper. Hát elérkeztünk, hogy záró körhöz, és ugye mással zárhatnánk a beszélgetésnél egy jó kis varázsgömbözéssel, tehát muszáj benézni a varázsgömbbe, hogy mi várható, mi látszik a horizonton, hogy néznek ki a magyarországi elektronikai gyártásnak a kínáltásai, és akkor szerintem csapjuk hozzá a szokás útravalót is, de elmutatja a végén mindenki azt, ami még kívánkozik belőle, amivel mindenképpen meg akar osztani, ne folytsa magába. Ráadásul ugyanaz, hogy József, tehát az előzetes egyeztetés során volt egy ilyen eszemkutatás, hogy mindenki maradjon a kaptatnál, és csak azt kifejteni, de nem muszáj, ez csak nekem eszembe jutott, nekem nagyon-nagyon tetszett, és most fel is csigáztam a kedves nézőt, hogy muszáj lesz erről is szólt értenet. Úgyhogy ki hogy látja ezeket a dolgokat, és mit szeretnél mondani zárásképpen? Az életünk oldalról mindenképpen azt gondoljuk, hogy csak a bérgyártás, mint feladat és munka, az hosszú távon nem biztos, hogy működőképes, tehát itt mindenképpen amit mi erőltetünk, ez a tervezés, térnöki-szolgáltatások témaköréken, vagy a mindenképpen, ahol összegek kapcsolatban gyártások. Ez az egyik fele, ilyenben látjuk a kitörési pontot, és ezzel is dolgozunk, hogy minél inkább ebben előre tudjuk lépni. De azt is itt látni kell, hogy legalábbis amivel mi szembesülünk, tehát akár saját terméket, akár más valakinek a termékötletét megvalósítani, és utána azt kiadni azért nem tetszik feladat. Tehát azért az elektronikai gyártásunk jól jöttünk, de azért ez a klasszikus OEM-i válni, vagy akár egy terméknek a piacra vitelét segíteni, azért egy teljesen másik feladatkör. De azért vannak különböző lehetőségek, hogy szakemberek. Másik oldalon, hogy pedig jó lesz nekünk, hogyha ugye a felvezetőben is már elmondtam, hogyha az állam oldalán is még egy kicsit támogatás, mi is kapnánk az elektronikai gyártás újraélesztői, és ebben egyfajta kiszólási képviselet így megtervezni, hogy szívesen veszünk a minden jellegű támogatást. Igen, innen üzenjük az államnak, című mondatot. Varázskönyvről annyit, hogy amennyire ilyen jövőkutatók bizonyos trendeket rajzolnak fel, hallottam a
túlélni az adatot, hogy a következő 10 évben körülbelül 2,5-szeresére fog növekedni az elektronikai ipar súlya, tehát akármennyire is leesett morzságból vagyunk ahhoz képest leesett morzságból vagyunk kénytelenek dolgozni, és kisebb közepes szériákból kell megírni. Nyilván 2,5-szer annyi elektronikai terméknek a leesett morzsája is annyi, és az is 2,5-szer, tehát ebben van növekedési potenciál. Ugye hátrányunkat szolgáljuk, majdnem nulláról indulunk el, tehát elég mélyre kell gyorsulni, és amit itt már az imént is megpendítettem, ez a Maradjon mindenki a kartafánál című mondatot, hogy előzetes lehetős erről beszéljünk utána. Annak szerintem ott van létjogosultsága, hogy én inkább ezt úgy fogalmaznám, hogy egymás tiszteletet, tehát mi roppantól tiszteljük azokat a hardware, szoftver agyakat, akik kifejlesztenek berendezéseket, mióta meghaladjuk a tevékenységünket, legalább legyen, vagy aminek jobban tiszteljék azokat, akik ezt el is tudják használni, azokat a termékeket, éges-kevés magyar termék talál a világpiacon, és örömünkre szolgál, hogy ebben a folyamatban részt vehetünk. Szeretnénk azt gondolni, hogy ha ugyanezek a cégek ugyanennyire tisztelnék a mi erőfeszítéseinket az elektronikai termék előállításában, és amennyire lehet Magyarországon tartanák a magyar termékek gyártását is, és az összeszerelését is. És itt említeném meg, hogy ugye azt is érintettük, hogy összességében is kicsik vagyunk így együtt is, és viszonylag a nagyobbakat képviseljük most a magyar magántulajdonú elektronikai összeszerelőkből, és ami nekem egy különösen pozitív gondolatom, hogy az elmúlt évben elkezdődött egy olyan folyamat, ahol, ha bár mi nyíltan konkurensek vagyunk, ezt lássuk be, tehát ez nem, de egy nagyon békésen beszélgetek. Igen, és ez lenne a mondató lényege, hogy leültünk egymás mellé, hasonló problémáinkat próbáljuk egyeztetni, annak ellenére, hogy ugyanabból a kosárból kell kiszedjük az almákat és megegyük azt, de ezt kulturáltan, műszakilag, gazdaságilag adott esetben együttműködően tesszük, és én ezt egy nagyon példaértékűnek és nagyon pozitívnak ítélem meg, hogy gyakorlatilag mint egy rendes sportversenyben ott is vannak elsők és másodikak, de utána mindenki egy csoportba odáll, mert ők mindegyik jó versenyző, és én nekem ez egy nagyon pozitív kezdeményezés és stílusok, amit elkezdtünk, hogy működjünk együtt, és valójában ez a pici magyar elektronikai ipar fejlesztése az egy legalább olyan magasabb cél, mint hogy egyik másikunk a másikunk szemlélő. Szóval én abban bízok, hogy hosszú távon a magyar elektronikai ipar tudjuk fejleszteni. Köszönöm. Sajnos azt kell, hogy mondjam, hogy Silverio Kft. Oldaláról sem látunk jövőben. Egyetlen egy dolgot látunk csak biztosan, azt pedig azt, hogy jövőben is lesz változás. És mi a Silverio oldaláról azt gondoljuk, hogy a jövőképünk az, hogy ennek a változásnak megfelelni. Röviden annyiról szól, hogy a technológiai elvárásoknak való megfelelés mellett, a minőségi elvárásoknak való megfelelés mellett próbálunk egy olyan vevői szolgálást felépíteni, ami egy komplex kiszolgálási folyamatot tesz lehetővé, és amellett, hogy számunkra nagyon fontos a magyar piac, próbálunk exportképesebbé válni, és szerencsére azt látjuk, hogy ezen az úton is sikerült lépéseket megtenni, és mivel a globális gazdasági helyzetet mindenki érzi, mindenki próbál költséget csökkenteni, gyártást optimalizálni, outsourcolni bizonyos folyamatokat, azt gondolom, hogy a magyar EMS piac, a magyar elektronikai gyártásnak egy nyertese lehet. A mi jövőképünk mindenféleképp az, hogy ebben a lehetőség szerint minél nagyobb részt tudjunk vállalni. És ebben megragadnám a szót és megköszönném az itt ülőknek ezt a beszélgetést is. Elképzelhető, hogy még lesz egy végszó, de ha véletlen mégse lenne így, akkor megragadom a lehetőséget. Köszönöm szépen! Jó, akkor ha már nálam van a mikrofon. Hát a jövőben látás az egy nagyon klassz dolog.
de egyébként az a vicc, hogy nem is olyan bonyolult, hiszen a jövő belátás az tulajdonképpen az itt van már most. Tehát a jelent kellene jól látnunk, és ez picikét nehéznek tűnik, de pontosan a az adatok gyűjtése, rögzítése, végső soron azoknak az elemzése, erről szól az egész. Tehát a vállalatirányítás a szoftver mellett van nekünk egy klassz kis minőségirányítási szoftverünk is, ami egyébként vélhetően mindenkinél van, és teljesen mindegy, hogy melyik az, mert már tőlem kérdezték, hogy mi. De a lényeg az, hogy adatokat gyűjtünk, amiből tulajdonképpen mindent mérünk. És ez a lényege, amikor a részleteket mérőszámokkal látjuk el, és azokat elemezve nem a jövőt, hanem a mostant látjuk, és ebből csak picit előrébb, mint mások. Annyi az egész, hogy mi előbb látjuk, mint mások látni fogják. Ez a lényege, hiszen végső soron előrébb kell legyünk technológiával, és ezekre kell készüljünk. Mondhatnám, az orvosi elektronikában vannak ezáltal nagy előrelépéseink, pontosan a precízebb dokumentálásokból, de nem az orvosi elektronika a lényeg, hanem az igényesebb munkavégzés a lényege, és ehhez az kell, hogy sok-sok adat, azokat rögzíteni, azokat megőrizni, elemezni, és tervezni a jövőt. Senki többet. Hát, most állítottam meg, hogy el is repült az 1 óra, úgyhogy nagyon szépen köszönöm kedves vendégeinknek ezt az igazán érdekfeszítő beszélgetést. Remélem mindenki egyetért azzal, hogy ez volt. Professzionális és rendkívül tartalmas volt. Nagyon szépen köszönjük. Kedves nézőinknek pedig a figyelmet, és hát remélem, hogy legközelebb velük. Köszönjük szépen.